aki látja, hogy csak a közös összefogással működhet itt az ország, amelyet nem a MSZP, SZDSZ, MDF meg a Fidesz fog majd megoldani, ami gyakorlatilag összefonódva egy nagy hazáruló konglomerátummá váltak, és ezt mondhatom tiszta szívből, és azokat a dolgokat, amikről beszélni fogok, egyértelműen ki lehet nyilvánítani, hogy még akkor is, hogyha ezek a pártok, akiknek képviselői ott ülnek benn a parlamentben, ami gyakorlatilag egy nagy szemétkupaccal azonos, és semmilyen magyarok mellett szóló döntést nem hoznak, semmilyen konszenzus nem születik már évek óta, csak az egymásra ujjal mutogatás, miközben milliárdos gazemberekké válnak, miközben olyan mafiózók nevelkednek ki közülük, akik most buknak szépen lassan sorban, a Gyurcsányostól, Bajnaistól, Sukoróstól, SZDSZ-nek külön börtönfrakciója van most már, ezt ugye lehet tudni, és ezek csak amiről beszélünk. Ezek csak amiről beszélünk. Majd most borul egyébként szépen a Fidesz-bili is, egy olyan párt, már ugye ha pártról beszélünk, amelynek a párt vezetőségével kapcsolatban csak előre jelzem, már márciusban eljött hozzám az egyik parlamenti képviselő, fideszes parlamenti képviselő, és mondta nekem, hogy Imre, ne haragudjál, de beszélnünk kell. Hát mondom, jó, hát gyere el hozzám, eljött. Leültünk, és mondta, hogy hát tudom, hogy egyetértek mindennel, amit mondasz, egy a baj, hogy úgy néz ki, hogy a Fidesz vezérkara nem az, aminek mondja magát. Hát mondom, előbb is meghallgattattál volna egy mostani előadást, mert én elmondom, hogy a Fidesz vezérkara nem az, aminek mondja magát. Sziget-Szent Miklósi vagyok, ott van Kövér Laca barátom, tudjátok, a harcsabajuszú, tele mindenféle magyaros szimbólummal. Egy a baj, hogy ő is ugyanannak a KISZ emlőnek a végén edződött csapatból szivárgott be, ami most jelen pillanatban ugye gyakorlatilag a háttérből, ugye a háttérhatalom átmentését folytatja, lepaktálva az MSZP-vel. Gyakorlatilag most a Fidesz irányít már. Ez csak látszat, hogy még ott van az MSZP, nem is kell nagyon szavazásba dönteni erről, mert úgy játszották át a hatalmat, illetve úgy játsszák át a hatalmat, hogy a szavazás nélkül meg lehet oldani. És azt mondja nekem ez a parlament képviselő, hogy pontosan tudom, hogy egy éve van az országnak hátra. Egy éve, ugye márciusban volt, ez ugye a jövő év választásokig satszolta. És azt mondja, hogy többet magával rájött arra, hogy a vezérkar átveri őket, és gyakorlatilag az országnak a kiárusításáról döntenek szépen háttérpaktumokba, és arra játszanak. Na most nagyon hülyének kell lenni az embernek manapság ahhoz Magyarországon, hogy ne vegye észre, hogy itt az országot elárulták és kiárverezték, kiárusították, hogy gyakorlatilag itt a magyarok kezében már nincsen semmi. Amikor Eko TV-s korszakomban, aminek már idesló vagy jó néhány hónapja vége, mert onnan is letiltottak igazmondásért, így jár az ember, elmondtam, hogy gyakorlatilag Magyarország már csak papíron létezik. Nincs! Magyarországot eladták, Magyarországot elárulták. Közös kooperációban az a jelenlegi parlamenti bankár és nem tudom milyen elitnek nevezett társaság, amelynek legalább 65%-a kettős állampolgárságú izraelita magyar. Hiszitek? Nem hiszitek? Olyan ritka, tudjátok, errefelé a zsidó, mint a fehér holló. Ja, vagy nem is olyan ritka errefelé se? A Budapesten már a 13. kerületben valaki elmegy, akkor egyértelmű, hogy előtalálkozik a zsidóval, mint magyarra. A parlamentben megy, akkor minden második ember legalább kettős állampolgárságú, idézőjelbe teszem, magyar. Én voltam olyan pofátlan, hogy hivatalos kérvényben kérelmeztem a Szilitől, hogy árulja már el, hogy legalább a szavazópolgár tudhassa, hogy ki az, akinek kettős az állampolgárság. Hogy amikor szavazni kell, legalább azt tudja, hogy ennek az embernek hova húz még a szíve, vagy egyáltalán két szíve van, hogy a magyarok érdekében fog dönteni majd, vagy az izraeli befektetők
jövőjük érdekében? Hát választ természetesen azóta se kaptam. Bocsánat, ez nem igaz ebben a formában. A Retkes Attila írt nekem egy rövid szösszenetet, hogy ő nem zsidó, ő nem kettős állampolgár. Egyébként pedig, hogyha akarok valami konkrétan tudni, akkor kérdezzem meg az ő kis csapatát, ugye, mint frakcióvezető, kérdezzem meg. Hát mondom, írtam neki választ, hogy állítsd őket sorba, hogy mindegyiket megkérdezhessem, hogy akkor hova tart. Nem kell nagyon ragozni a dolgot, egyszerűen Magyarország már most elveszett. Nem a 24. órába tartunk, vége a 24. órának, most újra kezdődött az időszámítás. Az, ami ránk vár, az már nem a elmúlt 24 órának a része. Ez egy új időszámítás, a homokóra meg van fordítva. Ez nem tartható állapot. Ez szerintem minden értelmes ember, aki nézi a médiát, azt a médiát, ami gyakorlatilag zsidóknak, zsidókról és zsidók által készített műsorokkal van csak megtöltve. Nézzétek meg a Magyar 1-nek nevezett közszolgálati televíziót, amit én csak Tel Aviv 1-nek nevezek. Nézzétek meg azokat a magyar gyűlölő riportereket, magyar gyűlölő műsorokat, vagy hazug műsorokat, még hogyha a magyar történelmi műsort tesznek be, van ilyen, azt hiszem vasárnapon szokott, mert az is a zsidó meghamisított történelem által értelmezett anyagot adja le. Minden hazugság, amit a médiában láttok, vagy hallottok, a szó legszorosabb értelmében, még a kérdés föltevése is, ahogyan kérdeznek. Aztán, hogyha megbeszélgetnénk a Retek klubról, ugye az RTL klubról, a heti hetesről, ami nyíltan magyar gyűlölő, és még mindig áll az épület, valahogy nem akar meggyulladni. Hát nincs itt elég radikális. Kivéletlenül arra pöccinten egy csíket, amikor arra jár elő, dohányozni még nem tilos, galacsin dobálni már igen. Ez nem véletlen az, amikor elhangzik egy ilyesmi, hogy a médián keresztül irányítanak. Hogy elhangzik egy ilyen kifejezés, éppen a Vona Gábor mondta, nem biztos, hogy a legszerencsésebb kijelentése volt, de nem ez a lényeg, hogy a földi lesz majd egyenlővé téve, ugye az RTL klub meg a tévéket. Ugyan miért? Hát azért, mert nyíltan az arcunkban olyan műsorokat adnak, olyan hazugság özön öntenek a mi pénzünkön, amivel gyakorlatilag az agysejtjeit a magyarnak a nullával teszik egyenlővé. A Mónika Show-n keresztül, a Józsi baráton keresztül, nem is tudom, a Győzike Show-kon keresztül gyakorlatilag sekhülyévé teszik a magyar. És az a csoda, hogy amikor most is értesültem róla, hogy fideszes képviselő mondta, hogy hát leszünk vagy 30-al. Hogy ez volt a jóslás. Hát most szerintem, hogy vagyunk vagy 300-an. És nem otthon ül a magyar ember, és nézi a föltállalt szószt neki, amitől nem lesz okosabb és értelmesebb. Meg kell nézni egy Józsi barátot, csak a terápiás kedvéért, a hatás kedvéért meg kell nézni. Amikor fogatlan cigányok veszekedését, tetlegességét kell majd ugye a Józsi barátnak ott nagyon frappánsan megoldani, és észre se veszi az ember, hogy miről van szó. Cigányokat mutogatnak, meg ugye a Józsi barát ez egy értelmes pasas, de hát a magyarhoz annyi köze van gyakorlatilag, mint ahogy a Baló Gyurinak, vagy az összes többinek, akinek elvileg magyar a neve. És nyílt hazaárulást folytat, mondjuk adott esetben a Magyar Rádiónak hazudott Zsidó Rádióban. Meg kell nézni a műsorokat, a műsorszolgáltató, ahogy jelen pillanatban hozzááll ehhez a kérdésed. És akkor azt mondják, hogy gyerekek, hát de ne zsidózzunk. Hát, tehetek én arról, hogy zsidóknak hívják magukat? Hát hívják őket magukat saját nyelvükön, vagy ahogy akarják, akkor azt fogjuk elmondani, mert egy biztos, ami miatt jelen pillanatban itt összejöttünk, az az, hogy Magyarország, az, ami a szívünkben él, az nem fog tovább így működni. Képtelen rá. Elszívták a levegőt a magyarok elől. Nem vagyunk már 10 millióan. Tudjátok? Csökken a létszám. Azt mondják, a hivatalos statisztika, aminek fele se igaz, természetesen, de azt elhihetjük, hogy kb. 60 000-rel csökken folyamatosan a létszáma a magyarságnak. Úgy, hogy a cigányokat pedig szaporítják a szó legszorosabb értelmében. Ugye ez a környék, de Szabolcsba főleg, elmondja a szülésznőgyógyász, hogy 10 szülésre 8-9 cigánygyerek születése esik. Elmondják, hogy a 8 éves gyerekeknek a fele az cigány gyerek már az országban. Úgyhogy amikor Magyarországnak a megújhodásáról beszélünk, hogy lesz-e magyar jövő, hát nincs magyar gyerek.
Elmondtam Eko TV-be, hogy 10 év múlva nyugodtan kitehetik a táblát a határa, nem Magyarország, cigányország. Hát demográfiailag szűnünk meg. Hát a magyar munkavállalóknak a zöme, a magyar munkavállalók zöme nyugdíjas. És egyre inkább ugye szűnnek meg a munkahelyek, és mennének nyugdíjba. Ja, hát a nyugdíjas meg elkap mindenféle betegséget. És azt az egészségügyet, amit teljesen tönkretettek, az egy dologra jó. Hogy a nyugdíjasokat minél előbb tüntessék el. Fekete fóliazsák, aztán mehet a temetőbe. Jó biznisz. Jó biznisz. Ez nekik csak egy biznisz. Nemzetírtán zajlik.